Igen. Mit csináltál, anyuka? Kitoltál vele? Ki? Igen. Kiidegesítetted? Igen? Idegesítetted? Igen. Jól csináltad. Kikészítsük mi ketten. Igaz? Mi fiúk kikészítjük az öreg asszony, idegileg tönkretetjük. Igaz? Mondod. Mondod, te drágaság. Mondod apának. Ha? Mit csináltál vele? Ha? Igen? Igen. Kitoltál vele? Nem hagytad pihenni? Igen. Nem hagytad pihenni. Üdes voltál. Bizony, ezt így kell csinálni. Nehogy már jól érezze magát, anya. Igen. Igen. Jól csináltad, kicsim. Csak így tovább. Csak így tovább a melót. Igen. Jaj. Mondja. Mondja, te édes virágsálam. Mondjad apucsinak. Mit csináltatok? Mondjad. Mondjad, kicsim. Mondjad. Igen. Mondjad. Jó van. Üdes vagy. Bizony. Aranycsillagbogár. Üdes vagy. Bizony. Mit csinált, anya? Ideges volt? Ideges volt, anya? Igen? Igen? Apucsi. Mondod nekem, hogy mit csináltál? Jaj.